Juhászné Rózsikát mutatom be nektek, aki viszont bemutatja nekünk, hogy hogyan készül a tészta csodában a töltött tésztácska. Lássuk, Rózsika, mondjad. Szeretettel köszöntlek benneteket, édes tésztát fogunk csinálni. Itt a lényeg az, hogy ne folyjon ki. Ezért gesztenyét és meggyet fogok beletenni. De először meghirdem egy kicsit lisztelni a tésztacsodát azért, hogy könnyebben legyőjön majd róla. Lisztszórót használunk a tésztacsodához, szuper. És közben bemutatom, itt az uborka liftben csöpögnek a megyszemek. Én szerintem ez egy ilyen leveles tészta, de ki van nyújtva. Tehát nyújtott leveles tészta, mert ilyen vékonyra egyenletesen nem tudjuk kinyújtani. Az nem baj, hogy picit hosszabb maga a tészta. Majd rá fogom hajtani. És akkor... Gesztenye masszába, ebbe van-e valami? Ebbe egy kicsit rumot tettem. Az úgyis kisül belőle az alkohol. Mert csak az íz marad benne. Megkenem a tésztának a rács részét, hogy teljesen össze... Mivel kened tiszta? Sima vízzel? Sima vízzel, igen. És akkor ennek van egy kis adagolója. Tehát először kerül a gesztenye. Ilyen sokat kell beletenni, hogy teljesen tele legyen a lyukacska? Majd a másik az egy kicsit meg fog puposodni. Na nézzétek, csak akkor ráhajtja a Rózsika a másik felét. A másik felét is ráhajtom. És akkor ez pont szép egy adag. Pont egy adag. Na most nagyon fontos, hogy innentől errefele. Tehát középen kezdjük el a két réteg tésztának az összeragasztását. De hogyha elejéről indítanám, kinyomná a végét, igen. Tehát még egy kis lisztezés. Azért lisztezem be, gyenge a tészta, mert hogyha nem lenne ilyen meleg, akkor megint középről, és akkor így össze is ragasztja a két réteg tésztát, és egyben el is vágja magától a tésztacsodától. Addig, amíg el nem vágta. Na most fogom, és akkor leszedem a maradék tésztát, ebből a kettőből majd lesz még egy. Tehát akkor ez egy leveles tészta. Igen. A tésztafajtákat is lehet változtatni, meg hát nyilván a töltelékeket is. Lehet olyan tésztát, mint például egy gombóc tészta, amit vízbe főzünk ki. Igen. Ezt most mi sütőbe sütjük, de lehet olyan tésztát is, amit mondjuk olajba sütünk ki. Nem annyira szeretjük, inkább a sütős változatot, úgyhogy akkor ez most menjen is a sütőbe. Igen. Mire feleszméltünk, a kész, tepsi, gesztenyés, meggyes finomságból már csak ennyi marad. De nagyon-nagyon finom volt. Ajánlom mindenkinek a figyelmébe.